Hopp, már jött is az e-mail. Válasz. Hévön kukacnek.hu-ról írta. Az a mennyből jött. Igen. Tényleg ezt írta. Hogy beszélsz, Jézusom? Ja nem! Az a fiad. Hogy beszélsz, Istenem? Megnézzük, Buddha válaszolta. Igen. Anyád a dagi. Siva szindult a bunkó. Kérem szólja a problémáidat. Éppen a híveim népesség növekedését szeretném megállítani. Köszi. Na ezt legalább megköszönjük. Köszi. Sívát. Puszi. Már de szappanoznak, meg betolják a nagy szerszámot. Nagyon kemény puli van. Olyan gruppán van ott fenn, mindenkit megcsináltak, aki fölment a létrál. Na. Kinek hívjuk, ki segíthet rá? Senki nem segít. Azt segített, van rajtunk, ha valaki reggel ide jön. Tetőfedő Kft. Szóval írjuk őket is megint.